Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és most egy Edge Controller került hozzám. Itt egy olyan hibát vélt felfedezni az ügyfél, hogy használat során az X gomb egyre jobban kilágyult, és most már nagyon kicsi neki az útja, illetve már nem olyan érzés neki a lenyomás, mint újonnan volt, és erre szeretne egy Face Click Kit beépítését kérni, és így orvosolni ezt a problémát. Ahogy látjátok, egyébként látszólag is a síkban nem úgy áll a történet. Semmi másra nincs szüksége, se TMR-re, semmire, kizárólag arra, hogy építsünk be egy ilyen Face Click kitet. Ezt az Extreme Rate árulja, Edge Controllerhez is ugyebár elérhető. Most az elkövetkezendő időszakban egész sok Edge videó lesz, Edge Controller videó. Az analóg modulokba elég jól sikerült magamat beleásnom, már elmondhatom azt, hogy sikerült kifejleszteni a tökéletes kalibrációs metódust, teljesen az átépítést, mindent, és ezekről lesz majd elég sok anyag. Na, tehát akkor itt van maga a set, ami jár hozzá az minden csavar tartalékba, hogyha esetleg szerelés közben elvesztenénk. Jár hozzá az új gumimembrán ugye a gombok alá. Járnak hozzá rugók is, hogyha véletlen elvesztenénk, de gyáriak benn maradhatnak természetesen. Kapunk ismét egy gamer manuált, egy QR kódot, amivel a videót elérjük, amiben bemutatják, hogy hogyan kell beépíteni, illetve itt van maga a Face Click Kit, ami kifejezetten Edge Controllerhez való, ő így néz ki. Na, és akkor essünk is neki. Ez a videó igazából kis rövid lesz, főlépéseket be fogom mutatni, közben jönnek hozzám, telefonhívás is lesz egy párszor meg fogom szakítani, de alapesetben igazából ennek a videónak csak az lesz a lényeg, hogy bemutassam, hogy ilyen lehetőség is van, illetve hogy megnézzük, hogy maga az X-gombnál látunk-e valamit, ami okozhatja ezt a úgymond beesést, vagy ezt a kilágyulást, megpúlást. Ha ti szeretnétek esetleg javításra küldeni nekem kontrollert, akkor a leírásban megtaláljátok a linket, illetve hardware aprón megtaláltok, majd azt is belinkelem. Na, kivéve az akkumulátor, és akkor így nézünk ki belülről, innen bontjuk tovább. Így kompletten kijön ez a hátsó pillangófül csatlakoztató rész is. Következő. Kivesszük az alaplapot. Az alaplap így néz ki. Ha esetleg ehhez a csatlakozóhoz van beszerzési forrásotok, azt szívesen venném, mivel konkrétan minden más csatlakozó beszerezhető a jelenlegi tudásom szerint, kivéve ezt az egyet, és ezt a pár csatlakozót. Ez elvileg valami egyedi, kifejezetten a PS, vagyis a Sony gyártatja. Hát, ha valakinek van erre beszerzési forrása, írjátok meg, legyetek szívesek kommentben, hogyha van ilyen. Na, és ezzel elénk tárult a történet. Ha megnézitek, itt van maga a szalag átvezető, amit ki szeretnénk cserélni. Itt semmi különösebb eltérést vagy meghibásodást nem látunk. Ezt most nem fogom átfordítani, mert itt vannak rugók, meg ilyenek, azok kiesnek, viszont a membránt azt így is úgy is kivesszük, és gondoltam, hogy megnézzük,
hogy esetleg látok-e bármilyen deformitást, vagy bármit, ugye ez volt maga az X, de én igazából megmondom nektek őszintén, hogy én semmit nem látok, ami indokolná a tulajnak úgymond ezt az érzetét. Megmondom őszintén, hogy semmit nem látok. Teljesen hibátlannak tűnik, gyárinak tűnik, hát nem tudom. Lehet, hogy ez szubjektív érzése volt a tulajdonosnak, nem tudom. A takarítás az bizony ráfér, nem tudom, hát nem fog fókuszálni, de fog. Vannak azért belefolyt cuccok itt a gombok mögött, de ettől függetlenül, hogy megkapja ezt a kis áttakarítást, ettől függetlenül nem látok semmi egetverő anomáliát. Na mindegy, én most áttakarítom ezt az egészet, még kiszerelgetek amit csak lehet, és akkor az összeépítésnél már itt lesztek. Na, igazából kitakarítgattam, így tartunk, ugye visszaraktam magát a gombokat, ugye a gombokat nem lehet összekeverni, mert csak oda passzol, ahova való, viszont erre a két kicsi rugóra, erre felhívom a figyelmeteket, hogy nagyon figyeltek oda, mert egész könnyen elrepül, ugye a készletbe kapunk tartalékot, ugye gondolt erre a gyártó, hogyha véletlenül elhagyjuk, akkor ad nekünk, de ne hagyjuk el. Igazából figyelni kell rá egy picit, és akkor első körben az új membránokat fogjuk beültetni. Ugye összesen a gyártó ad nekünk két párat, ugye ezek nem ugyanolyanok, ha megnézitek, össze kell válogatni. Ha megnézitek, akkor két különböző forma van, és ezeknek az alsó kisfüleknek, ezeknek kell ide szélre esniük, szóval ezek vannak itt a szélén. Itt is ugyanaz érvényes, mint egy bármilyen másik kontrollernél, hogyha rosszra akarnád rakni, akkor nem fog rámenni, szóval ennek tökéletesen síkban rá kell passzolnia. Most megmutatom nektek. Ennek gyönyörűen bent kell ülnie. Itt van egy másik, ugye itt is van az a kis sarokpöcök, az be kell, hogy kerüljön a sarokba, a szélére. Jó, így ebben a formában, és ismét leellenőrizzük a rugókat, bent vannak a helyén, és akkor ennek így kell kinéznie. A tartalékot, illetve a gyárit pedig küldjük vissza a tulajdonosnak. Jó, a következő az a lelke az egész történetnek. Ki kell szerelnünk magát ezt az átvezetőt, és be kell építenünk az újat. Hát ez is igazából nem a legnehezebb sztorihoz tartozik. Szépen kipattingatjuk a helyéről, ahogy azt kell. Ugye kiszereltük a gyári fóliát, és most beépítjük az Extreme Rate-nek a megoldását. Ha mindent jól csináltunk, akkor már csak ezt kell a helyére igazítanunk. És igazából kész is. Jó, ennek így kell kinéznie. Ha megnézzük, akkor a gombnak a helyén kell lennie, illetve hogyha be van építve maga ez a set, akkor igazából már mehet is összefele a történet. Két rugó a helyén, és az összeépítésnél ugye nagyon figyelünk rá, hogy a megfelelő vezetékek minden ugye ki tudjon jönni. Itt ugye, hát ez a váz, hát ezt nehéz elmagyaráznom, az a lényeg, hogy itt a váz ez több részből áll, és itt a tetejét ezt majd a két hosszú csavar fogja tartani. Viszont itt az összeillesztésnél erre is oda kell figyelni, hogy minden passzoljon ebben a formában körülbelül pontosan, és a PlayStation Edge controllernél a csavar méretek azok, várjatok, kicsit mozdítok a kamerán, tehát a csavar méretek azok nem ugyanazok mindig,
ezért oda kell rá figyelni, hogy ahol hosszú csavar volt, oda hosszút kell visszarakni, ahol rövid csavar volt, oda rövidet kell visszarakni. Fontos, hogy ahol rövid volt és hosszút rakunk be, ott azért probléma is lehet. Jó, és akkor ez így néz ki, le tudjuk tesztelni a gombokat. Viszont én a gombnak a magasságán különbséget nem látok igazából. Szerintem ugyanolyan, mint gyárilag, de... Jó. És akkor haladunk tovább igazából az összeépítésnél, ugyanúgy, mint a sima PlayStation Controllernél, ezt a részt egy kevés kontaktsprével lekezeljük, illetve ennek is adunk egy kicsit, hogy tökéletes legyen az illeszkedés bármilyen jövőbeni probléma elkerülés érdekében. Mielőtt elfelejteni, még be kell rakni ezt a pici gombot ide. Bepattant, jó. Jöhet vissza az alaplap. Igyekezzünk óvatosan eljárni. Ahogy szétbontottuk, úgy sorrendben haladunk is az összeépítéssel. Itt is, ahogy láthatjátok, itt bent hagytam a hosszú csavart, ugye ide hosszú kell. Tip, első körben rakjátok be a mikrofont, mert hogyha nem azzal kezdetek, akkor ez a vezeték ez útba lesz. Én most beszerelem az akkumulátort és csinálok egy gyors tesztet, és onnantól kezdve folytatom csak az összeépítést. Hogyha véletlen valami nem klappol, nem jó, akkor ez még most kibukjon. Jó, leteszteltem, minden jó. Ezt nem szabad természetesnek venni, hogy jó, persze minden jó, hanem igenis le kell tesztelni, mert nagyon megszivatjuk magunkat, hogyha összeszereljük teljesen, és akkor derül ki, hogy valami nem úgy működik, vagy kimaradt. Most következik a hátlap visszarakása. Ugye itt van ez a takarófólia, ez egy nagy szívás, ezt be kell vallanom. Egyfolytában kiesik, nagyon nehéz a helyére pattintani. Ugye ezt akarja el, hogy ott az a rés kilátszon. Próbáljátok meg visszarakni ebben a formában, hogy teljesen fel van húzva, fel van kattintva a reteszelő mechanizmus, és úgy beilleszteni, de az egyik legnehezebb része, esküszöm, néha ennek a bepattintása. Ja. Így. És akkor folytathatjuk a csavarokat, igazából csavar hátán. Jó, erre a két pontra ismét hosszú csavar. Visszarakjuk azt a rugós reteszelő frontpaneles valamit. És a másik legnehezebb része ennek a felpattintása. Itt fontos, hogy itt ennek az alsó résznek, ennek a helyén kell lennie, mielőtt bármi más is pattingatunk. Nagyon gyűlölöm ennek a felpattintását. Viszont most viszonylag egyszerűen felment. Meglepően egyszerűen felment. Na mindegy, beharangoztam itt a hattyú halálát, aztán... Ja. És ennyi a történet, minden ugye működik továbbra is. Ja, berakjuk még a gombokat.
Így is van. Jó, és akkor teszteljük le. Ahogy hallhatjátok, mint az egér kattintás, nagyon rövid, azonnali reakció a lenyomott gombokra. Egészen más egyébként, mint érzetre is, mintha membránt használnál. Szerintem ízlések és pofonok, kinek ez tetszik jobban, kinek az, de igazából így néz ki a történet. Ha megnézitek, nagyon rövid, azonnali reakciók. Szóval ja, ez volt az Extreme Rate-nek a DHYEG001 Edge Face kitje. Szerintem érdemes lehet tenni vele egy próbát. Nézzétek meg a leírásban az Extreme Rate-es linket, oda leraktam nektek, ne felejtsétek el, hogy az UrsusFix kuponkóddal 10% kedvezményt kaptok, amivel támogatjátok is a csatornát, ezt nagyon szépen köszönöm. Ha esetleg szeretnétek, akkor szuper köszönet funkcióval tudjátok támogatni a munkásságomat. Ha csatornatagok lesztek, akkor pedig hosszú távon szeretnék nektek exkluzív tartalmakat is feltölteni, ha esetleg ilyenre van igény. Nagyon sokat segítetek már akár egy lájkkal vagy egy feliratkozással is, amit nagyon szépen köszönök. És ha bármi kérdésetek van, azt tegyétek fel a komment szekcióban. A következő videóban találkozunk. Sziasztok!